Sziasztok! Egy gyorsított 3-as kapcsolati kirakást vagy gondoltam, hogy azt csinálunk. És kezdjünk is bele. Szokás szerint ők az együtt élő pár, és ők, akik nem élnek együtt. A két középső személy, ő az közös, tehát 3 ember vesz részt benne. Persze itt, hogy kinek milyen van még itt ezen az oldalon, az más kérdés, azzal nem foglalkozunk pillanatnyilag. Az a lényeg, hogy ez a páros és ez a páros mit csinál, hol tart, hogyan van. Kérlek, cseréld meg a személyeket, én ezt nőnek és férfinak fogom nevezni, de ha nálad ez fordítva van, majd másképpen, akkor úgy helyettesíts be. Úgyhogy lássuk is azt, hogy mi történik jelenleg az együtt élő párnál. Mit tudhatunk meg az ő jelenlegi dolgaikról? Mi történik náluk? Mi az ő kapcsolatuknak a jelenlegi állása? 2 kérek a nő részéről, és 2 a férfi részéről. Úgy tűnik, hogy az együtt élő pár nőtagja úgy gondolja, hogy elég szerencsétlenül alakulnak a dolgok, nem igazán azt éli meg, hogy jól mennének, sokkal inkább tényleg a szerencsétlenséget, illetve azt is, hogy a sors most éppen sújtja őket, vagy veri. De akkor mi ez a betegség? Meg megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg a betegségről. Mi ez a betegség itt? És a szerencsére is kérnék szépen. Hát úgy tűnik, hogy ő azt gondolja, hogy itt egy csomó hazug ígéret történt csak azért, hogy a családi béke meglegyen. Ugyanakkor pedig nagyon szeretné, hogyha kiderülnének végre a dolgok, és ez a sok vita, veszekedés, ami ebben a kapcsolatban van, akkor az most már végre megszűnne. És a férfi részéről pedig úgy tűnik, hogy ő úgy érzékeli, hogy itt valami nagyon megváltozott. De mi az, ami megváltozott? Tolvajra kérnék. Mi az, ami megváltozott a középső személy szerint? És a halálra is kérek. Olyan, minthogyha kevesebb lenne a kommunikáció, mintha már nem beszélgetnének, olyan, minthogyha a múltnak, a jó dolgainak hátat fordítottak volna, sőt, egymásnak is hátat fordítottak volna. Tehát a férfi részéről úgy gondolja, hogy ez a kapcsolat már itt tart. És akkor megnézzük, hogy akik nem élnek együtt, annál a párosnál mi a jelenlegi helyzet. 2 lapot kérek a középső személy részéről. És 2 a harmadik fél részéről. A középső személy elbizonytalanodott a tekintetben, hogy mi legyen ezzel a kapcsolattal, mi legyen itt ezzel a harmadik féllel, miért bizonytalanodott, és akkor erre kérünk most rá az bíróra 1-et, 2, és a hűségre is kérnék. Olyan, minthogyha úgy alakulnának hogy ebben a kapcsolatban is a dolgok, hogy mintha kezdenek kihújni ennek a kapcsolatnak a dinamikája, kezdene ellaposodni. Úgy érzi itt is ebben a kapcsolatban is a férfi, hogy
a nő magányos, hogy ő már nem akarja vele tovább. És ha megnézzük, hogy mi jött ki a nő részéről, tehát a harmadik fél részéről, akkor az jött ki, hogy hát bizony itt nagy lelki átalakulások történtek, de kinek a részéről, és akkor erre kérnék szépen a lelkészre, kinek a részéről történtek itt változások, átalakulások, és a halálra is kérnék. Olyan, mintha nagy reményekkel kezdtek volna ők bele ebbe a kapcsolatba, legalábbis a harmadik, a kívülálló fél. Nagy remények voltak, és eleinte meg is volt minden nagyon szépen. Nagyon jól is működött köztük a kommunikáció is, de ezek mind úgy tűnik változó félben vannak, és lehetséges, hogy ezt a harmadik félben meglévő változást érzékeli a középső személy úgy, hogy őt elbizonytalanítja és bizonytalanságot okoz nála. Tehát a harmadik fél úgy érzi, hogy megújításra várna ez a kapcsolat, valami újdonság kellene bele, valami új faktor, valami új impulzus, és ennek, amíg megérkezik, addig a férfi meg azt érzi, hogy ott bizony kihűltek a vágyak, kihűltek egymás iránt a dolgok, és nem biztos, hogy úgy alakulnak, ahogyan az eddig volt. De akkor most megnézzük, hogy hogyan gondol és érez egymás iránt, most ezt így összevontam, az együtt élő páros, mit gondol és mit érez az együtt élő pár nőtagja, a férfival, vagy a középső személlyel, kettőt kérek rá. A nőtag mit gondol, mit érez a középső személlyel, és a középső személy mit érez a vele együtt élő társa iránt. Hát a nő úgy gondolja, hogy van egy közös otthonuk, van egy közös életük, lehet, hogy az nem annyira jó, lehet, hogy az nem annyira tökéletes, de hát az közös. És itt ez a lényeg, hogy van egy közös életük. És akkor kérnék szépen rá a szerencsétlenségre, hogy mi tudhatunk meg róla bővebbet. És a házra is. Hát, nagyon érdekes, mert itt tükröződik az előbb a férfinak, vagyis a középső személynek a hozzáállása. Itt a nő azt gondolja, hogy kevesebb köztük a kontaktus, a találkozás, a beszélgetések, a kommunikációjuk, és az egymás iránti elköteleződésük is lazábbnak tűnik, úgy tűnik, hogy ő így érzi, hogy abban is valami olyan változás történt, ami hát gyöngítette ezt a kapcsolatot, vagy az érzéseiket, a gondolataikat egymás iránt. A férfi részéről viszont, a középső személy részéről a múltkorihoz hasonlóan ő neki ilyen ígéretet tettem. Tehát egészen ez jön, hogy ő tartja magát az ígéretéhez, hogy ő ígéretet tett. És akkor erre kérnék szépen az állandóságra valami plusz információt. És a levélre is kérek. Lehet, hogy mostanában nem túl kellemes a légkör otthon, lehet, hogy
változó, ez, hogy időnként jó, máskor meg hát nagyon is nem, nagyon nem is nem jó, de mégis úgy érzi, hogy amit mondtam, tehát ő ígéretet tett, itt neki kötelessége van, neki ezt be kell tartani, mert ez egy olyan kapcsolat, ami őt köti. Tehát, hogy ő itt a kötelesség tudat az, ami benne nagyon erősen látszik, függetlenül attól, hogy hol jó, hol nem ez a kapcsolat. Ugye a párja részéről meg ott van, hogy hát közös a család, közös a ház, közös, és ugyan nincsen semmi, amitől egy kapcsolat, tehát beszélgetés, jó együttlét, de ettől még közös. És akkor megnézzük, hogy akik nem élnek együtt, ott a középső személy hogyan gondol, érez a párjára, a harmadik fél iránt, és a harmadik fél hogyan érez a középső személy iránt. Hát a középső személy úgy érzi, hogy itt amiatt, hogy titokban vannak a dolgok, emiatt ők nem azt élik meg, ami valójában ebben a kapcsolatban lehetséges. Látja ő benne a lehetőséget, látja, hogy ez a harmadik személy, ez többet ér, több érték van benne, mint amit ő jelenleg ebbe bele tud tenni, vagy amit ő viszonozni tud, de ő nem tud most többet. És akkor a tolvajra kérnék szépen. És a kevés pénzre is. Elképzelhető, hogy próbálna ő vagy egy új szakaszt nyitni ebben a kapcsolatban, de az benne váltana ki problémákat, már ellentmondásokat, úgy értem, mert amit az előbb mondtam, hogy több van ebben a kapcsolatban, tehát hogy mély lelki tartalom is van, meg lelki elköteleződés is, de ezt ő pillanatnyilag nem tudja megélni. Úgy látom, hogy mint ahogy itt mondtam az előbb, tehát hogy itt neki kötelességei vannak, itt a lelki ismeretével van neki küzdelme, és az mutatkozik meg itt is, hogy hiába szeretné ő, hiába tudja, hogy itt mély lelki kapcsolódásra is lehetősége lenne, és ő nyithatna is ebben az ügyben, de ezt ő nem tudja egyelőre lekezelni magában, hogy hogyan oldja meg, de attól még reménykedik, hogy egyszer megtalálja a megoldást. És a harmadik fél, aki itt a párja, ő úgy gondolja, vagy úgy érez a középső személy iránt, hogy ez egy látszat, amit a középső személy neki mutat, az egy talmi látszat dolog, de akkor itt megkérdezzük, hogy mire gondolhat, mit érezhet. Pénzre kérnék szépen. És a hazugságra is kérek. Olyan, mintha azt gondolná, hogy azért látszat itt az egész, mert hogy csak a testiség érdekli ezt a középső személyt, és nagyon fél attól, hogy ez be is bizonyosodik, és kiderül, hogy tényleg minden csak hazugság, és tényleg minden csak a vagyon meg a pénz körül forog, és nincs mögötte igazi érzés. Hát mondjuk nagyon nem is látszik, itt talán látszanak érzések, máshol
nem nagyon látszanak úgy igazán mély érzések. Az előbb még voltak a fizikai vágynak is jelei, de itt aztán már végképp nem nagyon van, pedig ugye itt kérdeztünk rá azt, hogy gondolatok és érzések. És egyik kapcsolatban sem nagyon jött. Itt a középső személy, akivel nincs együtt, ott reményei vannak, hogy azért itt valami megújulhat, valami felpesdülhet a későbbiekben, de jelenleg el van nagyon a saját kis problémáival. Akkor megnézzük, hogy milyen fejlemények várhatók a következő néhány napban, max. Egy hétben abban a kapcsolatban, akik jelenleg együtt élnek. Milyen fejlemény várható abban a kapcsolatban, akik együtt élnek. 2 kérek a nő részéről. Milyen fejlemény várható. És 2 a középső személy részéről. Hát úgy tűnik a női, a társa, a középső személynek a társa nagyon sokat gondolkodik ezen a kapcsolaton, hogy mi legyen, hogy legyen, hogyan tovább. És akkor még erre plusz információt kérek, hogy mi az, amin még ennyire gondolkodik. Hát lehetséges, hogy olyan a harmadik kapcsolat megvan-e még azon is, és az igazságra, az szemre is kérek. Igen, tehát, hogy megvan-e még az a titkos kapcsolat, megvan-e még az a kötelék közöttük, mert lehetséges, hogy ez az együttélőtárs érzi azt, hogy van itt egy harmadik kapcsolat, vagy lehet, hogy úgy tudja már, hogy nincsen az a harmadik kapcsolat, de azt érzi, hogy itt olyan lelki kötelék lehet a harmadik fél felé, amire ő vágyna. Hogy régen megvolt, vagy megvan-e még mindig ez a kapcsolat, ez a lelki kötelék például a másik fél, tehát a harmadik fél felé. Szóval így az együttélő társban ilyen mindenképpen így a másik kapcsolattal összefüggésben vannak kételyek és gondolatok, és ez határozza meg az itteni kapcsolatát. És a középső személy pedig igyekszik ezt a kapcsolatát úgymond feldobni, úgy csinálni vele, minthogyha ez egy működő kapcsolat lenne, és akkor a házasságra kérnék még plusz információt, hogy erről mit tudhatunk meg. És az örvendezésre is kérek. Mert hogy az anyagiak azok most már itt is megjelennek nála is, tehát a legelső sorban a párjánál jelentek meg, illetve a gondolatoknál is, itt is most már nála is megjelennek, hogy azok nagyon fontosak. Ugyanakkor azt a középső személy nem tudja eldönteni, hogy most akarja ezt vagy ne. De úgy kommunikál minden esetre, mint hogyha ez neki ez fontos lenne, hogy itt helyreállítsák a békét, hogy helyreállítsák a dolgokat, de itt a bíró lapjával megjelenik a bizonytalanság is egyben, tehát, hogy én nekem ez azt mondja, hogy ő elhatározta, mint ahogy az előbb is láttuk, agyával, eszével, hogy ő ezt így helyrehozza ezt a kapcsolatot, ugyanakkor mégsem teljes lényével van benne ebben az elhatározásban, és ez meg fog jelenni valamilyen szinten abban a kapcsolatban. És a másik kapcsolatban milyen fejlemények várható? 2 kérnék a középső személy részéről. Hogyan alakulnak ott a dolgok? És a harmadik személy részéről. A középső személynél valamilyen nagy, valamire ráébredés várható,
aminek hatására benne elég érdekesen megváltoznak a dolgok. De hogyan? Mi változik meg? És kérnék szépen az állandóságra. És a halálra is kérnék. Úgy tűnik nekem, hogy itt mind a kettőnél kijött a pénz. Úgy tűnik nekem, hogy ő arra jött rá, hogy itt mindent veszíthet. És ha ő mindent elveszített, ő ezt így nem szeretné, és ezért ő megváltoztatja, gondolja, ő megváltoztatja az egész hozzáállását, még akkor is, hogyha ennek mély depresszió lesz az eredménye, sőt, sok esetben érzem, hogy fizikai betegség is lehet az eredménye, bár ezt ő nem fogja valószínűleg összefüggésbe hozni ezt az egészet, mint ahogy gyakran előfordul velünk, hogy eszünkbe sem jut, hogy a betegségünk az tulajdonképpen az ilyen típusú döntések, döntésképtelenségek, megfelelési vágyakból erednek. Ez még nem tartozik hozzá minden napjainkhoz, de pedig ezek így vannak, és lehet is kereskedni, meg lehet keresni, hogy hol, hogyan. Ha ez érdekel benneteket, akkor keressetek a leírásban, mert esetleg van egy ilyen kiindulásunk is, hogy hol keressük ezeket a dolgokat. Na, de akkor megnézzük azt, hogy a harmadik félben miért alakul ki az, hogy ő ki szeretne szállni ebből az egészből, és akkor a váratlan örömre kérek, mert valami váratlanul történik benne. Olyan, mintha besokalna ettől a sok titkolózástól, és az utazásra is kérnék szépen. Igen, besokalna ettől a titkolózástól, és lehet, hogy neki már nem ez az első ilyen hármas kapcsolata, lehet, hogy már ez a többedik, és azt mondja, hogy ő újat és mást akar, és hogy ő neki ebből elege van. És tulajdonképpen, amikor már többször fordul elő az, hogy valaki a hármas kapcsolódásban a harmadikként, vagy a másik félként benne van, akkor ott nagyon komoly kérdéseket kellene magával kapcsolatosan feltenni, hogy fordulhat ez elő vele, mi ebből az, amit neki meg kellene tanulni, mire kellene rájönni, és egyáltalán hogy engedheti ő meg magának azt, hogy ennyire lebecsülje a saját értékét. Tehát, hogy ő mindenki sokkal értékesebb attól, hogy ő valakinek a mellék, a titkolt és nem felvállalt kapcsolata legyen. Mindenki, kivétel nélkül mindenki megérdemli, hogy ő legyen az első számú, ő legyen a és csak rajtunk múlik azt, hogy megengedjük ezt a másiknak, vagy nem. És hogyha nem engedjük meg, akkor kilépünk, ugyan lehet, hogy egyedül leszünk, ez nem biztos, hogy magányosan. Lehet, hogy egyedül leszünk, de megmarad a tartásunk, és Müller Péter szerint ez az egyetlen, amink meg tud maradni. Erre van hatásunk, hogy megmaradjunk annak, akik vagyunk, és egy szint alá már ne menjünk le. És lehet, hogy ő elérkezett ide, ehhez a szinthez, hogy ő belátta végre, hogy ő ettől többet ér, mint hogy ő bárkinek a titkolt valakije legyen, és ő innentől kezdve magával törődik, mert ő ér annyit, amennyit ér, és még akkor is, hogyha mondjuk ez a középső személy nem értékeli. Hát nagyon remélem, hogy ezt így
tudtatok belőle magatoknak kivenni valamit. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, köszönöm, ha lájkoltok, feliratkoztok. Ha egyéni szituációtokra szeretnétek rákérdezni, mert mondjuk hasonló cipőben jártok, akkor a leírásban találhattok elérhetőséget. Nagyon szívesen segítek nektek is, és mondom így a betegségek kialakulásával kapcsolatosan is, hogy melyik mire, még a legenyhébbek is, melyik milyen lelki problémára utalnak, azokat is át tudjuk így nézni, és azokat is át tudjuk beszélni. Köszönöm, és minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok!